Mi történik veled az életben, hogy még mindig zenélsz? Az az érzésem, mintha tegnap fogtam volna hangszert a kezembe először. Tehát azt gondolom, hogy addig jó, amíg így érzem, amíg nem unom azt, hogy kezembe fogom a hangszert, és kimegyek és játszom. Valami furcsaság történik mindig, amikor kimegyek és elkezdek gitározni, akkor egy ilyen, mintha egy másik univerzumba kerülnék át. Nem gondolkodom. Azt szokták mondani egyébként nagyon okos emberek, ez nem tőlem származik ez a mondás, hogy gyakorolni otthon kell a színpadon meg játszani. Tehát amikor kimegyek a színpadra, akkor játszom, saját magamat szórakoztatom elsősorban, és hogyha ez az én szórakozásom vagy jó érzéseim találkoznak a közönség jó érzéseivel, akkor az egy nagyon jó dolog, de én elsősorban saját magamnak játszom. Egyetlen egy dolgunk van, mint zenészeknek. Valahonnan a zene, az azt gondolom, hogy nem belőlünk jön, hanem valahol ott van az univerzumban mindenhol. Mi, mint hangszeres játékosok annyit tehetünk, hogy olyan állapotba hozzuk magunkat, hogy megnyílhassunk ezek felé, a csatornák felé, és mint egy eszköz csak annyi vagyunk. Én, mint egy adóvevő, azt gondolom, igen. Egyetlen egy dolog van, hogy az ember lelke valamilyen szinten elszakadjon a hétköznapoknak a borzalmaitól, a szörnyűségektől, a problémáktól, az anyagi gondoktól, a családon belüli zűrzavaroktól, mert csak együtt tudjuk létrehozni azt a fajta megváltozott tudatállapotot, amitől mindenki aztán úgy megy haza, hogy jaj, de jó, hogy ezt az időt ezzel töltöttem, és nem pedig valami marhasággal, amit egyébként, hogy nézek valami szappanoperát, vagy hogy azon gondolkodom, hogy holnap be kell fizetni a számlákat, és azok borzalmasak. Hogyha ebből a hétköznapi taposómalomból az ember ki tudja szakítani magát és a közönséget arra néhány órára, akkor megérte, és akkor meghosszabbítjuk az életünket azzal a néhány órával, mert egyébként csak negatív hatások érnek. Üzensz a beregszáziaknak a Beregszázi TV-n keresztül. Azt üzenem, hogy nagyon-nagyon szeretnék újra az Eddával is játszani Beregszászon. A MySpace-en például www.myspace.com/István alapi oldalon mindig lehet látni, hogy hol játszunk, akár az Emlékmás zenekarral, akár az Eddával, vagy bármilyen más formációval, és gyertek el, mert ezek nagyon-nagyon jó esték, és biztos vagyok benne, hogy olyan hangulatot teremtünk együtt, ami utánozhatatlan, és semmi máshoz nem fogható.